SP a napokban új klipet forgatott. A Ne add fel című számához készült kisfilmben a zenészt többen vallatják. A Music Channel stábjának sikerült belesni a kulisszák mögé. Klipforgatásomon, Ne add fel című számos vettük az új videóklipet, tépen a díszletet építi. Vallatos szoba lesz, amit csinálom, most még annyira nem látszik rajta, meg minden kezdetleges állapotban van, de jól fog kinézni szerintem. Középen lesz egy üveg, amit át fogunk törni a végén, és ez 3 lámba is meg lesz mutatva, hogy tök érdekes lesz. Olyan vagy, mint a félő napsugár. Illetve lesznek érdekes kameramozgások benne, át fog menni, a kamerát fog fártolni a falon. Sokszor eldöntöttük, hogy nem lesz folytatás. On the wild days. Átmentem a zebrán, bementem a Tetco szalomba, és love. Csak a Music Channel-re nem volt pénz, mert az többe került volna. Elkapjuk az SP-t, meg fogjuk kínozni. Én ennyit tudok jelenleg, de ugyanis reggel 8-kor kezdtük volna a forgatást, most majdnem már 11 óra van, de lassan elindul a dolog, most például elmentek a fények, de a szemem még csillog. A szerepem nem tudom még. Azt hiszem, egy kiallgató tiszt leszek. Napok óta várom már a pillanatot, hogy Puskás Peti megüthessen, de nem fog. Felvétel! Nagyon jó, ez az rád, igen. Ne is. Nagyon jó. Visszatérsz hozzám, ahogy a filmekben szoktál. Megéltünk mi már, megéltünk már sok, yeah. Szeretjük egymást, és gyere bújj hozzám. Annyi minden fáj, annyi minden fáj. Ne add fel, kérlek, még ne újra kezdhetnénk. Kérlek, még ne, ez a dal most jó, igen. Ne add fel, ne add fel. Nem lehet azért verét a ágyakban, de miért kikérték a badadágyat? Hajtaj!